Mi van? Ha mondjál meg. Fejlődöd a gyereket fel. Hát. Mit történt? Ha mondjad meg. Ezt ha valami baj esetleg fel kell venni videóra. Nem veszem fel. Ja, nem veszem, csak nézlek. Hát nézze, Szép, szép. Azonban túl megfelaktok. Mi, berúgtál, vagy mit csináltál? nem itta be kicsit alját. Hát de mit ittál? Bort? Fiúta. Fiúval. Hát te is ittál? Gergő? Gergő vagy? Nem Gergővel, a nagyobb pici. Ilyen Chicago. Nem. A Janival? Janival nem is találkoztam, már évek voltam. Hát most ment itt. Ha most ment az urod. A féljebb taxi, Hát akkor kivel? Nem vette. Egyemben. Legyen, oké. Jó, milyen öved van te? Mi? Supermanes? Ultima? Milyen jó izé. Jaj, Forgass csak meg. Hagytam már. Jaj, de. jaj, de. Menj jó. Ott, értettem. Ú, villog is. A ízét nem. Faszom. De, utáltam be. Már itt voltunk képbételre. Hát itt voltunk meg, ők a segít anyámnak. Menjetek. De elmentünk. Na, telpán. De nem foglalkozik az örlet, nem segít. Te itt a jadaútok. Biztos rájöttél. Itt a... Na, basz. Majd átol. Jó, az még. De, utáltam be. Ja, jó van meg, én vagyok. Nem kellett volna inni. Lassabban, mert elestek. Jaj. Ja. Mi? Hát itt ellakik már, ez már sok idő érdemes erre, nem? Ha gyorsan mész, akkor nem fogsz elesni, hidd el. Elmúlt a fi. Jó, nem mondta. Az hol is a szoktál majd? Hol? Hát elég. Mit ittál, izét? Fejes? Jön a kocsi. Fejest ittál? Jaj. Hát jön még egy kocsi Majka. Nem egy ki, jöjj! Jani pont benne voltál, bazd meg! Jaj, most pont benne! Most pont. Ha ma itt vagy a ház előtt, és talán ne is el. Pont báj, de jó. Lassan. Nem veszünk, csak nézlek. Ezzel lehet látni, hogy hol van az alkohol a testedben. Itt már csak nem esel el azért. Elnéztem hozzátokat! Már Istenem, könyörgöm este. Rásd meg a anyárat! Úristen. Szia! Akkor Marika, ne fürdjél le! Este jövök! Mi? Pont bele ne.
átvigyelek, és pontot álltál, áj. Azt a kurva nagyot esett. Mi van? Az látod, tudom már. Menjél, papá. Sokat ittál, Marika? Hát biztos, nem kell biztos. Ilyenkor le kell feküdni, pihenned kell. Figyelj, jössz. Persze. Nem tudsz bemenni? Ajaj, jössz. Gergő, hát vidd be anyád, oda ütesd le a földre. Vigye, oda üt, komolyan üljél, Majka. Jobb lesz. Hát hidd el, hogy jobb lesz. Hát de szép gyerek vagy te. Hát kitől vagy te? Hány apától van annyi? Ennyi szépsége. Egy apja van? Hát ki neki az apja? Jani? De melyik Jani? A kicsi Jani vagy a nagy Jani? Ja. Hát de neked te kis Janitól is van gyereked, nem? Ó, hát mondták. Ilyen apám útja. De tudsz beszélni? Hány éves vagy, Gergő? 9 éve. Mennyi? 9? De, ott Ha vidd be anyának. ja. De az, Marika! Ja. Aí, papá. Küldjél le! Aí, papá. Itt. Ott pont Gyere. Mi?